19. Zsoltár, Dávidé. Az egek elbeszélik Isten dicsőségét, és kezének műveit hirdeti az égbolt. Nappal a nappalnak mondja az igét, és éj az éjszakának megmutatja a tudást. Nem olyan beszéd ez, és nem olyan szavak, hogy ne érthetnéd meg a hangjukat. Az egész földre eljut az engésük, a földkerekség széléig az ő igéig. Sátrat helyezett el közöttük a napnak, és az, mint vőlegény kilépve ágyas házából, ujjongott, mint egy óriás, hogy befussa útját. Az egek szélétől van az ő kijövetele, és az ő pályája egészen az egek széléig, és nincs, aki elrejtőzhetne az ő melegétől. Az Úr törvénye szeplőtelen, felüdíti a lelket. Az Úr bizonysága hűséges, bölcsességet ad a kicsinyeknek. Az Úr igazságosságai egyenesek, megörvendeztetik a szíveket. Az Úr parancsa fénylő, megvilágosítja a szemeket. Az Úr félelme tiszta, megmarad örökkön örökké. Az Úr ítéletei igazak, igazságosak mindegyszerre. Kívánatosabbak az aranynál és sok drága kőnél, édesebbek a méznél és a csorgó lépes méznél. Mert a te szolgáid művelődik bennük, megtartásukban nagy jutalom van. A tévedéseket ki érti meg? A rejtett dolgaimtól tisztíts meg engem, és a gőgtől őrizd meg a te szolgádat, ne uralkodjék rajtam. Akkor szeplőtelen leszek, és megtisztulok a legnagyobb bűntől. Legyenek kedvesek te előtted az én szám beszédei, és szívemnek elmélkedése, Uram, én segítőm és megváltóm. A 20. Zsoltár, Dávidé. Hallgasson meg téged az Úr a szorongatás napján, oltalmazzon téged Jákob Istenének neve. Küldjön neked segítséget az ő szentélyéből, és Sionból védelmezzen téged. Emlékezzék meg minden áldozatodról, és égő áldozatod legyen kedves előtte. Cselekedjék veled szíved szerint, és minden szándékodat teljesítse. Örvendeni fogunk a te szabadításodban, és a mi Istenünk nevében emeljük föl a zászlókat. Teljesítse az Úr minden kérésedet. Most megtudtam, hogy az Úr megszabadította az ő fölkentjét, meghallgatta őt az ő szentegéből, jobbjának szabadító erejében. Ezek a harci szekerekben, azok a lovakban bíznak, mi pedig a mi Urunk, Istenünk nevét hívtuk segítségül. Azok meggörnyedtek és elestek, mi pedig fölkeltünk és fölegyenesedtünk. Uram, tartsd meg a királyt, és hallgass meg minket azon a napon, amelyen segítségül hívunk téged. A 21. Zsoltár, Dávidé. Uram, a te erődben örvend a király, és nagyon ujjong a te szabadításodban. Szíve vágyát megadtad neki, és ajkának kéréseit nem tagadtad meg tőle, mert elébe siettél édességes áldásokkal, a legtisztább aranyból tettél a fejére koronát. Életet kért tőled, és megadtad neki, a napok hosszúságát örökké és mindörökké. Nagy az ő dicsősége a te szabadításodban, nagysággal és ékességgel ruházott fel őt, mert áldássá teszed őt mindörökké, és megörvendezteted őt arcodnak örömével. Mert a király az Úrban bízik, és a magasságbeli irgalmasságában meg nem rendül.
találja meg kezed ellenségeidet, a te jobbod találja meg azokat, akik gyűlölnek téged. Mint tüzes kemence, olyanokká teszed őket megjelenésed idején. Az Úr haragjában elnyeli őket, és megemészti őket a tűz. Gyümölcsüket elpusztítod a földről, és magvukat az emberek fiai közül. Mert rosszakat terveztek ellened, terveket gondoltak ki, nem voltak képesek semmire. Megfutamítottad őket, és íjadat ellenük fordítottad. Emelkedj föl, Uram, erődben, énekelni fogjuk, és zsoltározzuk a te erőidet. A 22. zsoltár, Dávidé. Istenem, Istenem, miért hagytál el engem? Messze van szabadulásom jajjaim szavától. Én, Istenem, napestig kiáltok, és nem hallgatsz meg, és éjszaka, és nincsen nyugovásom. Te pedig a szent vagy, aki Izrael dicsőségében lakozol. Te benned reméltek atyáink, reménykedtek és megszabadítottad őket, hozzád kiáltottak és megszabadultak, te benned reméltek és meg nem szégyenültek. Én pedig féreg vagyok már és nem ember, emberek gyalázata és a nép megvetettje. Mind akik látnak, kinevettek engem, ajkukat biggyeztve fejüket ingatták. Remélt az Úrban, ragadja ki őt, szabadítsa meg, hiszen szereti őt. Mert te vagy, aki kihoztál engem az anyaméből, reménységem anyám kebelétől. Rád hagyatkoztam, mihelyt megszülettem, anyám méhétől fogva te vagy az én Istenem. Ne légy távol tőlem, mert a szorongatás nagyon közel van, mert nincs, aki segítsen. Körülvett engem borjak sokasága, básán bikái zártak körül engem. Megnyitották felém a szájukat, mint ragadozó és ordító oroszlán. Mint a víz kiöntettem, és elszakadoztak egymástól minden csontjaim. Az én szívem, mint az olvadó viasz testemnek bensejében. Kiszáradt, mint a cserép az én torkom, nyelvem az inyemhez tapadt, és levezettél engem a halál porába. Mert körülvett engem kutyák sokasága, a gonosztevők tanácsa zárt körül engem. Átjuggatták kezemet és lábamat, és megszámláltam minden csontomat. Ők pedig szemléltek, és néztek engem. Elosztották maguk között ruháimat, és köntösömre sorsot vetettek. Te pedig, Uram, ne távolodj el, erősségem, az én segítségemre siess. Ragadd el a kard élétől a lelkemet, és a kutya kezéből egyetlenemet. Szabadíts ki engem az oroszlán szájából, és az egyszarvúak szarvától alázatosságomat. Elmondom majd nevedet a testvéreimnek, a gyülekezet közepette dicsérlek téged. Akik félitek az Urat, dicsérjétek őt, Jákob minden ivadéka, dicsőítsétek őt. Félje őt, Izraelnek minden ivadéka, mert nem vetette meg, és nem nézte le a szegény gyötrelmét, és nem fordította el az arcát tőle, és amikor kiáltott hozzá, meghallgatta. Nálad van az én dicséretem a nagy gyülekezetben. Fogadalmaimat teljesítem az őt félők szeme láttára. Esznek majd a szegények, és jól laknak, és dicsérik az Urat, akik keresik őt, éljen a szívük örökkön örökké. Emlékeznek majd, és megtérnek az Úrhoz a föld minden határai, és hódolni fognak előtte a nemzetek minden családjai. Mert az Úré az ország, és ő uralkodik a nemzeteken. Egyedül őt imádják majd, akik a földben alszanak, előtte borulnak le mind, akik alászálnak a porba.
az én lelkem pedig ő neki fog élni, és az én ivadékom neki fog szolgálni. Elmondják majd az Úrról az eljövendő nemzedéknek, és hirdetni fogják az ő igazságosságát a népnek, mely majd születik. Ezeket tette az Úr. A negyedik fejezet. Hallgassatok, fiaim, atyátok tanítására, és figyeljetek, hogy okosságot tanuljatok. Mert jó tanítást nyújtok nektek, és törvényemet el ne hagyjátok. Mert én is fia voltam atyámnak, gyengécske és egyszülött voltam anyám színe előtt, és tanított engem, és mondogatta, fogadja el igéimet a szíved, és őrizd meg parancsolataimat, és élni fogsz. Legyen tiéd a bölcsesség, legyen tiéd az okosság. Ne feledkezzél meg számnak igéiről, és ne térj el azoktól. Ne veszítsd el, és meg fog őrizni téged. Szeresd, és vigyázni fog rád. A bölcsesség kezdete. Legyen tiéd a bölcsesség, és minden birtoklásoddal szerezz okosságot. Szerezd meg azt, és fölmagasztal téged. Dicsőséget nyersz tőle, ha magadhoz öleled. A kegyelem diadémját teszi a fejedre, és pompás koronával oltalmaz téged. Halljad, fiam, és fogadd el igéimet, hogy megsokasodjanak neked az élet évei. A bölcsesség útját megmutattam neked, vezettelek téged a méltányosság ösvényein, melyekre, ha rálépsz, nem kell apróznod a lépteidet, és futva nem ütközöl akadályba. Tartsd meg a fegyelmet, és ne lazítsd föl. Őrizd meg, mert az a te életed. Ne térj rá a gonoszok ösvényeire, és ne menj a rosszak útján. Fuss tőle, keresztül se menj rajta, térj el tőle, és hagyd el azt. Mert nem alszanak, csak ha rosszat tettek. Elvétetik tőlük az álom, ha nem tudtak elgáncsolni senkit. Mert a gonoszság kenyerét eszik, és a rosszaság borát isszák. Az igazak ösvénye pedig, mint a ragyogó fény, erősödik és növekszik, míg fényes nappallá nem lesz. A gonoszok útja sötétben van, nem tudják, hol fognak elesni. Fiam, hallgasd meg beszédeimet,